Hát lehet fel, de mindegy, nem érdekes. Sziasztok, Matilda vagyok, és nem tudom, hogy olyan 2 hete körülbelül volt egy tévésorozat ajánló itt a csatornán, aminek nagyon jó volt a fogadtatása, és sokan írtátok is, hogy legyen belőle több, vagy még egy kör, hogy ajánljak több sorozatot. Úgyhogy arra gondoltam, hogy akkor most megcsinálom ennek a sorozat ajánlónak a második részét újabb 10 sorozattal. Nem nagyon van kedvem videózni, pedig összeírtam, vagy egy hónapra elég videót, úgyhogy heti 2 teszek ki, ami sok videó ötlet. De nagyon nehéz rávennem magam jelen pillanatban, hogy leüljek a kamera elé és csináljam. De most megpróbálom. Kicsit kierőszakolni ezt magamból, mert muszáj csinálnom valamit. Meg szeretnék gyártani a csatornára tartalmat, úgyhogy próbálkozom. Aztán hát, ha a videó közben valahol visszajön a motivációm, hogy videózzak. Egyébként azt sem tudom, mennyi szufló van a kamerában, úgyhogy remélem kibírja ezt az egy videót legalább, aztán meglátjuk. De akkor nézzük, hogy milyen sorozatokat ajánlok ebben a második körben. Az első sorozat, ezt még egyszer nagyon régen felhoztam egyszer itt a csatornán, valamilyen filmes, könyves, ezt jól megmondtam, szóval, ja, könyves videó, na ne, könyves videókat gyártok, jó. Szóval volt egy valamilyen videóm, hogy olyan filmek, amik bárcsak lennének könyvben talán, és ide mondtam akkor is, de ez még az első videóm egyike volt egyébként. Szóval a Forever, magyar címet olyat találtam hozzá, hogy mindörökké. Ez egy sajnálatos módon egy évad után elkaszált sorozat, de az egy évad, az jó volt, és kár, hogy soha többé nem fogják folytatni. Sokszor előfordul ez, nem baj. A lényege ennek a sorozatnak így a koncepció alapján az lett volna, hogy a főszereplőnk nem tud meghalni. Mármint meg tud halni, de újraéled. Szóval ez úgy néz ki, hogy meghal, és a legközelebbi vízben, víztömegben, legyen az tó, folyó, akármi, tehát a legközelebbi víztömegben fölbukkan újra. És ez is egy ilyen, hogy mondjam, szóval ez is egy olyan fajta sorozat, amiben van az egyik szereplőnk, akinek valamilyen képessége van, vagy valami különleges nézete a dolgokhoz, és van a nyomozónk. Szóval ez egy gyilkosság megoldó sorozat. De igen, az. Csak nem így hívják, szóval nyomozó sorozat, de toppon vagyok ma, mert ti is látjátok szerintem. Oké. Igen, szóval ugye egy civilől összeáll a nyomozó, bár igazából a főszereplő pasi, aki ugye újraéled, ő ilyen nem halott kém, de valami olyasmi, de ugye azért tudja csinálni a munkát, mert hogy az ilyen rejtésgyilkosság, már ki lehet rajta próbálni, hogy vajon, hogy imitálni lehet ugye a gyilkosságot, mert hogy ki lehet próbálni, hogy hogy halt meg. Mert utána visszajön. Az egy jó sorozat, csak hát igen, elkaszálták. Pedig úgy lett ugye lezárva is, hogy nyitva maradt a vége, hogy lehetne folytatni, de nem folytatták. Második sorozat, ez az Így neveld a sárkányodat sorozat, ugye? Van a 3 Így neveld a sárkányodat film, és ilyen mellékes dologként a DreamWorks gyártott hozzá egy már nem tudom hány évadra, 6-7 évada futó 6-7 évados, nem tudom pontosan hanyadik évadánál tart, én azt hiszem 6-ig láttam, azóta biztos jött ki több évad is, de van hozzá egy sorozat, az Így neveld a sárkányodat hoz, ami végül is a filmek közötti időket próbálja kitölteni, mert ugye a filmek között évek telnek el, ténylegesen meg a sztoriban is. Hát én ezt a sorozatot akkor néztem, amikor nagyon tom volt az Így neveld a sárkányodat fanságom, és bár nem tudtam a filmeket újra nézni, és rájöttem, hogy hoppá, ebből van sorozat. Nagyon jó. Azt tudni kell hozzá, hogy minőségileg nem ugyanolyan, mint a film. A történet néha bugyuta, egy-két ponton, meg ilyen... Hát nem is tudom, nem a filmek maguk természetesen, meg ugye grafikailag is másabb, de olyan szempontból jó, hogy ha szereted az Így neveld a sárkányodat filmeket, akkor ez... Hogyha hiányzik a történet, meg a filmek, akkor azt lehet nézni ilyen kis időtöltésnek, meg amúgy is amúgy el lehet nézni, lehet rajta jókat röhögni. Ilyen kis komédia sorozat.
meg kitölti a kettő közötti időt, vagy hát a filmek közötti időt. Én szerettem nézni, de egy idő után voltak benne dolgok, hogy így jó van, látom, csak próbálják csinálni, hogy legyen még további évad, de nem baj, én ezt ettől függetlenül szerettem, úgyhogy ha szeretetek az Így neveld a sárkányodat filmeket, akkor a sorozatot is bátran tudom ajánlani, mert ha tetszenek a filmek, akkor valószínűleg a sorozattal is ellesztek. Harmadik filmünk, és mindig elfelejtem ilyenkor kipipelni a dolgokat, hogy tudja mi az, amit már elmondtam. Az a... Hát én mindig Suburgatorynak hívom, de kb. Suburgatory, nem tudom, mindegy, a Kertvárosba száműzve. Magyarul a címe, ez is két évad volt, talán ezt is elkaszálták. Alapkoncepciójában a nagyvárosi lány az apjával a kertvárosba költözik, és ilyen kertvárosi sztereotípiákat mutat be lényegében. Ez is egy ilyen vicces sorozat, szóval arra van kiélezve, meg a kertvárosi sztereotípiákat nem csak úgy bemutatja, de hogy így nagyon kiélezve, felnagyítva mutatja be. Ja, ezt most nagyon gyorsan elmondtam, hogy miről szól ez a sorozat. Nagyon régen láttam egyébként már, és hát sajnos két évad után nem folytatták. Pedig szerintem folytatták volna, azt hiszem ezt is elkaszálták, de amúgy egy tök jó kis sorozat. Meg hogyha úgy nézzük, úgy kaszálták el, ha tényleg elkaszálták, hogy úgy be van fejezve. Úgy nagyjából van egy vége a második évadnak, úgyhogy abból a szempontból jó. Na, az is egy ilyen, hát... Ugye kertvárosi élet plusz a főszereplő lánynak így a tinédzser évei ott középiskolában, meg ilyenek. Negyedik a Sherlock című sorozat, ami a BBC-n ment. És ebben az az érdekes, ugye, ugye ez a Sherlock könyvek alapján készült, csak modern környezetbe lett belehelyezve, és négy évad van kint belőle, azok csak ilyen 3-4 részesek, de azért, mert egy rész másfél óra. Szóval én, amikor most, múlt nyáron végignéztem az egész sorozatot egyben, az nagyon fárasztó volt. Mert mire egy résznek vége volt, az annyi idő volt, mint egy rendes film, szóval amikor én másfél évadokat lenyomtam egy nap alatt, az durva mennyiség volt. Benedict Cumberbatch játssza a Sherlockot, és nem jut eszembe a színésznek a neve, aki Bilbót játssza a Hobbitban, Martin Freeman, azt hiszem, Martin Freeman, ő pedig Watson, és hát egy imádnivaló az a sorozat. Én imádom nagyon ezt a sorozatot. Nagyon jó volt. Most láttam egyébként először. Előtte is mindig szemeztem veled, aztán sose kezdtem el. Aztán most nyáron megnéztem. És jó döntés volt. Elméletileg még annak is jön egy ötödik évada. Majd egyszer csak valamikor. Nem biztos talán. Magábbis vannak róla ilyen híresztelések. De ez is jó. Azt is nézzétek. A Sherlockot azután, vagy hát a Sherlock könyveket azután akartam elolvasni, hogy láttam a sorozatot. Mert egyébként emeletleg tényleg azok alapján csinálták, csak nem abban az időben, amikor a Sherlock könyvek játszódnak, hanem modernizálták az egészet. Következő. A Netflixen találtunk egy olyan sorozatot, amit tényleg mindenkinek néznie kéne, hogyha úgy érzi, hogy nincs jó kedve, demotivált, szomorú, minden, akármi, mert garantáltan jót fog rajta nevetni. Ezt a sorozatnak a címe az, hogy Nailed It, azt hiszem most már lefordították magyarra, fogalmam sincs, hogy mi a címe magyarul. Ez a lényeg, hogy ez egy sütős sorozat. És az egésznek az a lényeg, hogy amatőr sütő, amatőr, nem cukrász, de hogy ilyen amatőr cukrászokat, embereket hoznak be három embert részenként, és adnak nekik valamit, két... Na. Megpróbálom összeszedni magam, hát ha akkor működni is fog ez a beszélek a kamerának dolog. Szóval, amatőr sütőket, most nem tudom máshogy mondani, nem cukre, vagy ezt cukrásznak mondjuk magyarul, fogalmam sincs, hoznak, versenyeznek egymással egy-egy részben, két feladatot kell teljesíteni, és azért nagyon vicces, mert ugye amatőrök az emberek, akik versenyeznek egymással, de hogy néha annyira amatőrök, hogy olyan dolgokat, érdekes dolgokat tudnak ott alakítani a sorozatban, és akkor az a lényeg, hogy... Na és szóval az benne a vicces, hogy ugye megadják nekik a feladatokat, és ilyen egy-két órájuk szokott lenni egy-egy feladatra, hogy megcsinálják, és az eredmények katasztrofálisak szoktak lenni, meg közben is néha így érdekes dolgokat csinálnak, szóval ha tényleg valaki akar egy nagyon jót nevetni,
akkor ezt nagyon tudom ajánlani, mert tehát ezt most úgy tudom szemléltetni, hogy ott szoktak lenni a kész torták, mutatják, hogy mit kéne megcsinálni, és amit csinálnak a végén szegény emberek, akik ott versenyeznek, az egy katasztrófa. És így amikor a kettőt egymás mellé teszed, bízatok bennem. Ha egy jót akartok nevetni, akkor nézzétek azt a sorozatot. Most jött ki az új évad a Netflixre, úgyhogy mi is most azt nézzük. És van ilyen Holiday Edition, ilyen karácsonyi Halloween, tehát egy ilyen ünnepi kiadás is van belőle egy olyan évad, úgyhogy nézzétek meg, nagyon jó. Aztán a Netflixnek van egy dokumentumfilm sorozata, ami enyhén lehangoló tud lenni helyenként, kicsit elszomorító, néhány zsepit lehet ajánlat mellé bekészíteni. Az pedig az Our Planet, vagy a mi bolygónk, azt hiszem az volt a magyar címe, ez egy ilyen dokumentumfilm a Földről, dokumentumfilm sorozat. És érdekes nagyon. Szóval, hogyha érdekelnek az ilyen természeti dokumentumfilmek, akkor ezt nagyon tudom ajánlani, mert nagyon jól meg van csinálva, és a zenéje az valami brutálisan jó. De a néhány zsebit tényleg, tehát azért le tud húzni az életről. És miért hívnak Messenger csoportban most? Egy horror sorozat. Amúgy nem nézek sok horrort, mert úgy alapvetően szeretek nyugodtan aludni, és ijedős vagyok. Úgyhogy nem nézek sok horrort, de egy horror sorozat, a Haunting of Hill House, amit most nemrég fejeztem be. Igen, már volt egy elakadásom valahol novemberben, amikor így felbemaradt, és akkor utána nem folytattam. Aztán befejeztük végül. Ez egyébként egy novella alapján készült, azt hiszem. Az a lényeg, hogy egy család beköltözik egy ilyen nagy, kúria-szerű házba, és ott nagyon furcsa dolgok történnek, és két idősíkon haladunk, egyszerre ismerjük meg a múltat, meg a jelent, amikor már a gyerekek a családban fölnőttek, és folyamat visszatérnek az emlékeik a házról, és hát ki kéne deríteni, hogy amúgy ténylegesen mi is történt ott, és akkor végül így ez a két szál így össze fog kapcsolódni, és mindent megtudunk. Nagyon érdekes, úgyhogy ha valaki szereti a horror sorozatokat, vagy a horrort, akkor az szerintem egy jó választás, ha még nem látta volna. Egy sorozat igazából, amit nem láttam végig, de láttam belőle részeket, és azok jók voltak, az a Halottnak a csók. Ez egy, mi mindig úgy emlegetjük, hogy a pitesütős sorozat, mert pitéket sütnek benne. Alapkoncepciójában egyébként ez is egy ilyen gyilkossági nyomozós sorozat, mert a főszereplő ember egy érintéssel fel tudja támasztani a halottakat. De úgy, hogy egy érintés feltámasztja, még egy érintés meghal. Szóval csak egyszer tudja megcsinálni, és utána többször már nem. És ugye így a gyilkosságokat tudják megoldani. Körülbelül ez a sztori így. Röviden. Most tudom, hogy nagyon izé, de a főszereplő csávó meg benne az, aki a Hobbitokban a Thranduil... Szóval Thranduil... Azt nem tudom kimondani, de Thranduil... Na jó, hagyjuk, tudjátok, mint mindegy. Benne van ő is a Hobbitban, a Legolasznak az apja. Így. Mert nem tudom most hirtelen kimondani a nevét. Ez is egy rövid sorozat volt, az utolsó előtti, amit most mondani fogok, az pedig a... Hát magyar címe az az, hogy ne bízz a ribiben, angol pedig az, hogy Don't Trust the Bitch in Apartment 23. Itt igazából az az alapkoncepció, hogy egy... Az egyik szereplőnknek így tényleg ez a tökéletes élete van, minden el van tervezve, meg van neki a vőlegény, a karrier, minden, és akkor beköltözik a nagyvárosba, és akkor minden szipi-szupi, jó lesz izé, és beköltözik egy olyan csajszi mellé, aki meg egy ilyen hát jó nagy bajkeverő, meg nagyon más életvezetésű, mint a másik szereplő, és hát így a kettejüknek így az életéről, meg ott az egymás mellett éléséről szól a sorozat. Hát igen, és a másik szereplőnek még igazából kiderül, hogy nem egy olyan tökéletes az élete, mint amilyen, és akkor ott végül is bevezeti az egyik a másikat, hogy milyen a való élet. És jó, az is nagyon jó. És az is egy Kameli, mi az? Vígjáték sorozat, szóval. Azt hiszem, hogy egy évada volt csak talán. Nem vagyok ebben most biztos. Az utolsó valószínűleg nagyon sokak számára ismert, de azért behoztam, mert nem tudom, hogy eddig hogy nem jutott eszembe. A Szívek szállodája.
Na most a Szívek szállodáját elejétől végéig még sose láttam egyben. Mindig ugye láttam belőle részeket, meg láttam, amikor nem egy-két éve kijött belőle az a... az egy... amikor négy rész ilyen filmhosszúságú és négy évszakon keresztül ment. És valamikor akkor elkezdtem előről, hogy akkor én most végignézem, hogy tudjam, képbe legyek teljesen, hogy mi a sztori. Mert amúgy úgy láttam nagyjából részeket belőle, de hogy egybe tényleg soha még az egészet. És valahol a harmadik évad közepéig jutottam el, de azt úgy, hogy akkor az úgy sorozatban néztem folyamat az egészet, és a harmadik évad közepénél úgy volt egy ilyen megzónásom, hogy most kicsit meguntam. És azóta nem folytattam. De most, hogy ez eszembe jutott, és rájöttem, hogy volt egy ilyen, lehet, hogy majd folytatom. Befejezem. Ha már úgyis időm, mint a tenger. Hát ez egy klasszikus. Igazából egy kisváros életet mutat be. Anya és lánya és a kisvárosi élet. Igen. Körülbelül így röviden, de valószínűleg ez is egy olyan sorozat, aminek a sztoriával nagyjából mindenki képben van, mert eléggé híres sorozat. Bár mondjuk nem mostanában volt híres, de hát azért ez szószás, de hogy így nem egy újabb sorozat. Na. Amúgy szerintem most már így kimerítettem a jó sorozatokat, amiket tudok ajánlani, úgyhogy valószínűleg harmadik kör nem lesz. Azért majd meglátom. Hosszú még ez az év, úgyhogy ki tudja meg, mit fogok tudni ajánlani. Olyan sorozatokat nem akartam ajánlani, amik ilyen nagyon újak és nagyon most mennek, és már beszéltem róluk, tehát ilyen vaják, Úrsötét anyagai meg ezek, mert ezek úgy érzem, hogy jelen pillanatban benne vannak annyira a köztudatban. Meg itt a csatornán is volt már róluk szó, hogy nem kell külön még egyszer elmondanom, de mindegy. Hát remélem tudtam újabb sorozatokat ajánlani, ami érdekelhet valakit, hogy kis unaloműzésnek. És kitartás mindenkinek. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, hogyha tetszett, nyomjatok egy like gombot, és iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok, viszlát a következő alkalommal.